Na, Sándor Rózsika nénivel beszélgetünk, aki 1957-ben került Csíkszentdomokosra, nővérként kezdett dolgozni a Garadosaljai egészségháznál. Legyen szíves egy kicsit mesélni az akkori körülményekről, hogyan kezdte a pályáját. 57-ben kerültem ide Domokosra, mint védőnő, a gyerekgyógyászat és a kis csecsemőket gondoztuk. Abban az időben általában 120-tól egészen 200 gyerek született évente, úgyhogy a faluban egyedül voltam, mint védőnő, és általában ezeket a gyerekeket otthon kellett ellenőrizni, és egész születéstől 15 éves korig kellett követni. Hát nem volt nagyon könnyű, mert nem volt akkor autó, nem volt általában gyalog, vagy biciklivel, vagy volt aztán már később, csak a későbbi időben, azt hiszem a 60-70-es év után aztán kocsi is volt, és akkor már szekérrel is közben tudtuk járni a falut. És a gyerekeket rendszeresen kellett látogatni, ám akkor nem kellett látogatni, mint most, hanem rendszeresen. Mit kellett ellenőrizni? Mire figyeltek oda? Addig meg kellett vizsgálni. Csak a babákat azt, ahogy a szülészetről hazajöttek, azonnal, szóval 24 órán belül meg kellett látogatni. Tetőtől talpig meg kellett vizsgálni. Hát nagyon sok nehézségbe ütközött minden, mert nagyon nehezen bontották ki a gyerekeket, vagy alszik, vagy ilyen. Szóval nem szívesen akarták, hogy mindig kibontsuk, és megnézzük. Tehát fenntartásaik voltak a szülőknek, vagy inkább a kényelem, hogy akkor most inkább nem? Hát a kényelem. Most aludtás, nem. Na, minden esetre azt rendszeresen kellett látogatni, és mi kellett gondoskodjunk arról, hogy rendszeresen megkapja az oltásokat, az egészségügyi állapotát, azt kellett követni. Milyen gyerekkori betegségek voltak abban az időben gyakoriak? Hát amikor én idejöttem Domokosra, akkor még volt ez a szamárköhögés, aztán később rendszeresen megkapták az oltást, a csecsemők, és azután már nem fordult elő. És a torokgyík, az még előfordult 57-ben. Na, akkor a torokgyík követelte akkor halálos áldozatot? Hát igen. De azután rendszeresen, miután kapták rendszeresen ezt a 3-as oltást, mert most úgy hívják, a diftéria, tetanus, pertussis, ezt miután rendszeresen kapták, azután nem fordult elő egyáltalán, és azóta is rendszeresen kapják, gondolom. Bizalommal fordultak-e orvoshoz a kisgyerekes anyukák, vagy otthon próbálták gyógyítgatni a gyerekeket? Hát általában elhozták azért, amikor betegek. Azért látogattuk és néztük otthon, hogyha betegek voltak, akkor elhívtuk az orvoshoz. Azért néztük rendszeresen otthon a babákat. Milyen körülmények fogadták itt a rendelőbe Rózsika nénit? Hogy nézett ki az akkori orvosi rendelő? Hány orvossal dolgoztak? Hát akkor csak egy orvos volt, és akkor itt volt a szülészet is, volt 2 szülésznő, és ilyen 6 ágyas, vagyis 4 ágyas fektető volt, és a mamák itt ültek. Hány napig maradtak bent? Általában 6 napig voltak bent, itt rendszeresen főztek, és mint a szülészeten rendszeresen el voltak látva a mamák, azzal nem volt probléma. Volt-e olyan, hogy nem volt elég ez a 4-6 helyes szoba? Hát előfordultak, Már nagyon sok pótágyakat tettek be. Hát akkor több szülés volt, mint most. Na. A problémás terheseket azt nyilván beküldtük Szeredába.
és csak a szimpla szülések voltak itthon, mert itt nem volt orvos, csak bába, szülésznő. Csata Juci volt itt akkor, az egyik szülésznő és Ferenc Éva néni. Külön konyhával rendelkezett, Igen. mosásfőzés itt oldódott meg helyben. Igen. Volt egy felügyelő, egy asszony, aki ezt felvállalta, vagy többen is dolgoztak? Nem, hát a takarítónő végzett mindent. A főzést is ő csinálta, a mosást, takarítást, mindent ő csinált. Mosógép nélkül? Hát mosógép, kézzel minden. Kézzel. Milyen rendelők voltak itt az egészségháznál? Volt egy általános orvos, aki Egy általános orvos volt, a kezdeti szakaszban 57-58-as, hát akkor csak egy orvos volt, aztán később jött egy gyerekorvos is, és akkor már a gyerekeket külön a gyerekorvos látta, addig pedig a körorvos rendezte a gyerekeket is, a felnőtteket is, és sürgősséget is, minden probléma. Fogászat volt-e? Fogászat is igen volt, később. Mészáros doktor volt itt akkor a fogorvos. És aztán... Ugye gyakran lehetett hallani, hogy házi pokkuzásokkal is próbálkoztak otthon fiatalok, férfiak, nem igen akartak orvoshoz menni. Mikor mégis oda kerültek, akkor kevéssel vagy sokkal húzták meg? Hát a körorvos a fogat is húzott. Hogyha muszáj volt, sürgősség Ha muszáj volt, csak volt. igen, és sürgősség esetben mindig kihúzta a fogakot is. Igen, hallottuk, hogy voltak ilyen falu széleken ilyen házi fogászatok is ilyen, akik bácsik felvállalták azt, hogy fogat húzzanak, aztán hol eltalálták, hol nem, hol nagyobb baj lett, hol nem. Milyen volt az egészségügyi ellátás? Volt egy gyógyszer, felszerelés, megfelelő kötszer? Hogyan oldották hát az meg ezeket? 57-es, 58-as időkben akkor ilyen csak egy gyógyszertár pont volt csak, és nagyon kevés sürgős gyógyszereket, fájdalomcsillapítókat, antibiotikumot is keveset, amit kihoztunk ide, azt elárusította a felcser, mert akkor Csata Juci volt a felcsernő, és ő árusította a gyógyszert. Aztán miután gyógyszertár lett, akkor azután megszűnt ez a gyógyszerpont. Akkor nem voltak eldobható injekciós tűk, torok ellenőrző felszerelések. Hogyan tisztították, fertőtlenítették ezeket? Hát azt általában volt ez a pupinel, az ilyen lapocokot, azokat fertőtlenítettük, és betettük azt ilyen magos hőfokon fertőtlenítettük, viszont a fecskendőket azokat mindig főzni kellett. Ügyesen ki kellett pucolni, ügyesen, és gézbe becsavarni, ugye üvegből volt, és azt ki kellett főzni. Milyen sürgősségi feladatokat láttak el itt a rendelőben? Hát mindenféle sürgősséget. Ha szülőnő jött, akkor azt csináltuk, ha verekedés, mert az verekedés az volt, és máskron sebet is mindent csináltuk. Mezőgazdasági munkák utáni balesetek. Igen. Tehát ami adódott, mindent kellett oldani. Mi a különbség az akkori felcser és a mai nővér között? Felcser az ugyanaz volt, mint most a technikusok. Az ugyanaz, a munkaköre is ugyanaz volt, amit most gondolom. Valamilyen érdekes, szép emléke, hogyha volna, valami különleges, vagy egy olyan kihívás, ami tényleg embert követelt, hogy most vajon hogy minden sikerült megoldani, van-e? Az éjjeli szolgálatot azt hogy látták el? Mindig volt valaki, aki a rendelőnél tartózkodott, vagy otthon? Hát kezdetleg a 57-es időkben bizony, akkor is általában ki kellett menni a beteghez, éjszaka is felkeltünk, és el kellett menni a beteghez.
Aztán később ki volt téve a nevünk a rendelőbe, amikor innen elköltözött a rendelő, és átmentünk, akkor ki volt téve a nevünk, és otthon csináltuk a szolgálatot, viszont fel kellett kelni, és el kellett menni a betegekhez. Kik voltak akkor az orvosok? Az általános orvos, egy Szabó doktort emlegetnek az elegjeink gyakrabban. Azelőtt még volt Tőke doktor, Tőke Benjamin, ő volt először nekem a főnököm, azután Szabó doktor, aztán Szent Györgyi doktor, gyerekorvos is volt, Hán doktor, emlékszem. Nagyon szívesen emlegetik az emberek ezt a Szabó doktort, úgyhogy egy olyan bizalmas viszonyt érez az ember, amikor róla beszélnek. Valóban úgy volt, hogy jó kapcsolat alakult ki a beteg-orvos között? Igen, jó kapcsolat volt mindig a betegek között. És a kollégalitás is Az biztos. nagy jó volt. Nagy.